kandallókályha karbantartását a fűtési szezon alatti zavartalan működés érdekében évente legalább egyszer el kell végezni. Fontos, hogy a karbantartási műveletet mindig fűtetlen, hideg kandallókályhánál végezzük. A tűztér ajtaját teljesen nyissuk ki. A tűztérbélés elemeit vermikulit lapoknak nevezzük. Ezek nincsenek rögzítve, egymást támasztva védik a tűztér lemezét. Bal kézzel emeljük meg a tűztér tetején fekvő lángterelő vermikulit lap bal oldalát, majd jobb kézzel vegyük ki a tűztér felső bal oldalán lévő vermikulitot. Ezután vegyük ki egyesével az összes tűztérbélés elemet. Miután minden elem kikerült a tűztérből, a füstcsökkönyéknél, ha van, csavarozzuk le a tisztítónyílás federét, majd egy kefe segítségével tisztítsuk meg a füstcső belsejét a lerakódott koromtól és hamutól. Egy hamuporszívó vagy seprű segítségével tisztítsuk meg a tűztér belsejét is. Miután mindezt elvégeztük, helyezzük vissza a tűztérbélés lapokat a tűztérbe. Fontos, hogy átmeneti időszakban 15 Celsius fok kinti hőmérséklet felett, nyírkos, esős időben nagyobb mennyiségű alágyújtós és aprófa használata javasolt a könnyebb begyújtás érdekében. Csak a megengedett tüzelanyagokat használja, mint a fa, fabriket és barna szénbriket. Szemetet kandallóban elégetni tilos. Tüzelés technikai okokból mindig lassan nyissa ki a tűztér ajtaját, és csak akkor, ha az előző rakat már parázsig leégett. Köszönjük a figyelmet, élvezze a Fireplace kandallókályha melegét!